Sziasztok, Atlas 100 vagyok, és most a Happy Wheels-szel fogok játszani. Vagyis, hogyha nem, akkor... Nézzük is meg a BMX parkot. Ja. Öcsém. Na, azaz, megindult a köcsög. Anyád, ennek eltört a gerince. Azaz, mozgok! Ez megerőszakolja a biciklit. Wow. Sziasztok, és most másik pályát, mert az nagyon szar volt. Na, igen. Ugord. Jó van. Kicsit úgy is utáltam eddig. Nem is csak hátráltatna. Ne! Na jó van. Addig is megállítom a videót, amíg szerzek egy normális pályát. Sziasztok, és most megint, és most talán valami Limbo-ra mentem, de igazából az mi a gyerek? Ne. Ez az, nem vagy gyökér, hülye gyerek. Ez nem normál, az nagyon... Engedj már át, légy szíves. Ki is kopiz. Fehér szemű. Mondtam volna valami nagyon kacsú. Az mi az? Limbo, öcsém, ez nagyon limbo. 1, 2, 3. Az mi az? Na jó van nekem kampec. Meg is nézzétek a halálomat. Majd biztos megmondom. Na mindegy. Akkor keresünk valami mást. Mondjuk... Hát, mondjuk... Ezt nem tudom mi, mert már rohadt régen játszottam ezzel. Hát... Menjünk a biciklis hütkével. Én csak úgy hívom. Mi ez a... Ja, és oda tudtunk, hogy én úgy hívom, hogy a seggbiciklis. Itt olyan a hátsója, mint a Fidesz. Öcsém. Ja, ezek itt beálltak, mint a mint a gyíköcsém, így megálltak egységbe, azt így próbálnak szarni. Az egyik reszeli a másikat, a másik pedig halott. Ezért így már diszkón így, diszkó, és így várnak a Orbán Viktorra, hogy gyere, és aztán pedig egy öreg csávó megint lekever neki egyet. Öcsém. Az belement a hasába a feje. Csesszés. És megállt egy helybe a kar. Piros. Na. Ja, ez előre szaltó. Házaz. Tapos ki a csávónak a belépés. Az meg becsúcsított a csajnak. Nem tudta, hogy ezt fordítva kell csinálni, ezért bepucsított. Hát, hogyha megerőszakolják. De igazából nem sikerült. Menjen tovább. Jó. Anyád. A csaj akar tőlem valamit. Nézd innen. Nesze.
Én adtam is neki valamit. Fejetlenséget. Zombi vagyok. Trollface. Mert eszem az agyát. Egyem a szíved. De én az agyát eszem. Na jó van, inkább legyen a másik pálya. Ez már most kell az idegesíteni. Igen. Limbo 2 anyád. Azt a... Dead. Az az egyik barátom. Dead. Na. Mi ez? űrhajóval kilőttek a picsába. Pult... Öcsém. Jó. Ott van Freddy. De jó. Ciao Freddy's. Anyád. Az mi a szar? Ez ilyen kutatóállomás. Kinyírták Freddyt. Na. Mehetünk is. Hol van a veréb? Hol hagytad a veréb barátodat? Menj a sziklának, köcsög. Na. Nyálka szar. Na, neki is megyek sőt, neki is mentem volna. Az mi? Bélcsavar, öcsém. Bélcsavar? Ja. Ne, azt hittem, hogy a... Mi a szar? Resident Evil. Azért meghaltam. Átszúrt a szívemcsezben. Élek még, nem szarsz. Anyád, ezt milyen Resident Evilből kopizták már, csezd meg. Anyád, bélcsavarodása van a csávónak. Ilyesmilyen. Ó, King. Király. És uras. Cseszés. Na jó. Na sziasztok. Abból a játékból kiléptem, meg már rohadtul untam. Ezért gyors rá is írok a Neverboot-ra. Boot. Azért nevezik bootnak, mert buta. Cső. Csökér. Mit csinálsz? Kedvesek legyen? Jó, ez nagyon megfigyel. Kedves legyek, vagy inkább köcsög? Köcsög leszek. Anyád. Mit csinálsz? Mit nyal? Jó van. Mit nyalsz? Anyádat. Így jó. Én meg apádat. Nyalj apám. Hát ki is nyalhatod, mert hát... Na. Az jó. Hát én kinyalom anyját, ő meg kinyalja apát. Szóval szeretsz? Nem. Nem. Összetörjük a csajnak az álmait. Álmait. Miért? Mert... Így inkább mert miért? Mert én vagyok Heartless. Azért legyünk őszinték. Azt ki mondta? Én. Kis köcsög azt hiszi, hogy nagyon menő. Én nem mondtam ilyen soha. Ilyet soha. Hát... Ha te ilyet nem mondtál soha, akkor én azt mondom, hogy
Ablak.